a média úgy hazudik ahogy akar, mert hiszen nem voltál ott amikor az az esemény történt amiről a média ír, ezáltal úgy lehet azt torzítani ahogy akarják. Nem tudom, elég világos voltam-e? Mert ha ott lettek volna az emberek akkor nem lehetne eltorzítani, mert akkor az emberek rögtön azt mondanák, na hogy a kutya se fog ezt a médiát figyelni, mert hazudik, mert meggyőződtem róla hogy hazudik. Világos ez? De ha megnézed, a média sose olyan eseményekről ír amin ott voltál, nem? Hanem olyan eseményekről amin nem voltál ott, mert arról azt ír amit akar. Világos ez? Ha van egy ilyen mondás is ebben kapcsolatban, hogy a messziről jött idegen azt mond amit akar, érted? És a média, miért ismered a médiának a tulajdonosát? Hát még annak a cikknek az íróját sem ismered, nem? Tehát számodra egy idegen, egy messziről jött idegen, nem? Aki azt mond amit akar, vagy azt ír amit akar. Oké? De nyugodtan hihetsz olyan embereknek akik messziről jött idegenek és azt mondanak amit akarnak, és úgy tálalnak neked dolgokat ahogy ők akarják, mert nem voltál ott. Oké? Hát most mondok egy példát, mit tudom én, azzal kapcsolatban hogy hányan haltak meg mondjuk az elmúlt egy évben Covid-ban, te ott voltál és számoltad és meggyőződtél róla? Nem. Hát akkor azt írnak róla amit akarnak, nem? Nem így van? És a 10 milliós lakosságból, vagy mit tudom, lehet hogy már nincs 10 millió, mindegy, hány volt ott aki számolta és kontrollálta hogy hányan haltak meg? Hát akkor nekik is azt mondanak amit akarnak, nem? Nyilvánvaló, nem? Gondold végig. De messziről jött idegen, azt mond amit akar. Oké? Tehát amiről te meggyőződtél, na arról nem tudnak azt mondani amit akarnak. Világos ez? Tehát az azt jelenti hogy az érzékszerveiddel érzékelted. Oké, legalább egyel. Hát ugye tudod hogy például a videókat is már olyan technika van hogy azt hiszed hogy hát ez egy megtörtént esemény, az közben az egész meg se történt. Tehát és hát arról nem is beszélve hogy például mondjuk ha van egy videó és azt mondják hogy az a tegnapi helyzet, honnan tudod hogy nem a 2 évvel ezelőtti? Érted? Hát honnan tudod hogy nem 2 évvel ezelőtti videó bevágást tettek oda bele? Csak most mondtam valamit. Honnan tudod? Hát nem voltál ott mikor csinálták? Nem véletlenül van a bölcs emberek azt mondják hogy hát hiszem ha látom, nem? Persze ennek van hátulütője is ennek hiszem ha látomnak, mert olyan dolgokat amit nem látnak abban nem tudnak hinni. Tehát itt azért nem csak fekete meg fehér minden, hófehér meg koronfekete, hanem a szürkének valamilyen verziója. Tehát amikor valaki valamit mond ahol én nem voltam, akkor én úgy vagyok vele hogy ha akarom elhiszem, ha akarom nem hiszem, de inkább úgy mondom hogy feltételes módon fogadom el azt amit mond. Oké?
tehát nem elhiszem vagy nem hiszem, hanem a szürkének valami verziója, érted? Tehát én ezt így szoktam, de ha valaki például mondjuk egy valóságban érzékszervekkel érzékelhetetlen dologról beszél, érted? Akkor mivel ugye nem látható, ezért nem feltétlenül azt mondom, hogy hát mivel ez nem látható, ezért nem hiszem, hanem ugyanúgy feltételekkel elfogadom. De mik ezek a feltételek? Tehát a feltételek mindig az, hogy ha egy ember alapos akar lenni, és mikor tudsz alapos lenni? Hát ha jelenbe hozod magad. A jelenbe hozatal pedig adott helyzetben tudod mit jelent? Azt jelenti, hogy a jelenben utána nézel dolgoknak. Világos ez? Tehát aminek csak lehet, utána nézel. Tehát hogy ne csak egy forrásból értesüljünk, érted? Tehát hogyha például valaki azt mondja, hogy az Istennek milyen fontos szerepe lehet az életedben, és te azt mondod, hogy na hát hiszem, ha látom, hogy van Isten, ezért ugye nem láthatom, ezért nincs, kész, le van zárva ez a téma. Na most, de az ember ha utána jár és elkezd meggyőződni dolgokról, tehát most mondok egy példát, jó? Ugye ez elsősorban a tanulóinkra tartozik, de mindegy, most jött föl ez a dolog. Ugye tudjátok, hogy egy fejlesztés, egy programfejlesztésben vagyunk, és tehát ugye az háttérprogram az fejlesztve van, és ugye most van tesztelés alatt a fejlesztés, de élőben van tesztelve. És ugye volt egy olyan dolog, amin én már gondolkodok napok óta, és nem jövök rá, hogy mi rá a megoldás. Tehát itt a fejlesztés területén, hogy mi rá a megoldás. És akkor egyszer csak fogtam, azt mondtam ma, hogy ez meghaladja az én képességeimet. Kérlek benneteket, hogy segítsetek. 3 perc múlva ott voltam, vagy 2 perc múlva ott volt a megoldás, érted? És napok óta nem tudtam vele zöldágra, addig, ameddig én akartam kitalálni, érted? Addig nem volt megoldás. És amint ezt azt mondtam, hogy ez meghaladja a képességeimet, kérek megoldást. És már mondták is a megoldást. Érted? És mondom, napok óta töröm rajta a fejem, hogy kéne azt megoldani, és nem jöttem rá. Érted? De amint ezt kimondtam, 2 percen belül ott volt a válasz. És utána, tényleg, ennyi volt. Na most, mivel én meggyőződtem a felső hatalomnak, ugye az isteni hatalomnak a szerepéről, és hogy milyen szerepet tud játszani az ember életében, de miért? Mert nyitott voltam arra, hogy meggyőződjek, érted? De ugyanúgy az ember arra is nyitottnak kell lenni, hogyha például valakitől, egy élő személytől hallasz valamit, és akár mutat is alátámaszt videóval, és akkor azért, hogy elhitesse veled, lehet az éppen egy média, akkor is ugyanez a megoldás, hogy az embernek el kellene kezdeni azt mondani, hogy nézd, lehet, hogy látom ezt, de mivel nem voltam ott, nem valószínű, hogy el kell azt hinnem, hogy az úgy van, érted? És akkor az ember mit tehet ilyenkor? Utána jár dolgoknak, érted? Más forrásokat is igénybe vesz, más emberektől is hallgat dolgokat, és akkor az ember összerakja abból a képet magának, és akkor azt mondja, hogy
Jó, hát akkor igaz, hogy nem voltam ott, de 10-ből 10 szakember ezt mondja, akkor valószínű, hogy ez így van. Érted? De azért meg nem is csinálják. De miért nem? Nagyon egyszerű. Mert ugye az imént említettem, hogy ha valaki rossz állapotban van, akkor képtelenné válik arra, hogy a figyelmét a jelenbe koncentrálja. Tehát ez azt jelenti, hogy képtelenné válik arra, hogy utána gondoljon, utána nézzen dolgoknak, utána járjon dolgoknak, vagy képtelenné válik arra, hogy megtapasztaljon, megéljen dolgokat, érted?